Nagyon sok szeretettel köszöntöm minden kedves vendégünket, akik itt megjelentek a 8. Kistérségi Néptáncfesztiválunkon. Immár 8. alkalommal rendezzük a Néptáncfesztiválunkat, amely hosszú időnek tűnik, és ez alatt a hosszú idő alatt mi nagyon sok szép táncot láttunk tőletek, gyerekek, amivel minden nap megörvendeztetek bennünket. Biztos vagyok benne, hogy a mai napon is ilyen örömmel telve fogunk távozni a ti gyönyörű műsorotoktól. Szeretném köszönteni először Kolenko Gábor urat, Felsőzsolca város alpolgármesterét. Farkasné Borzda Éva óvodai szaktanácsadó és szakértőasszonyt. Puc József igazgató urat, a Felsőzsolcai Közös Igazgatású Közoktatási Intézmény igazgatóját. Köszöntök minden intézményvezetőt, valamennyi civil szervezet képviselőit, felkészítő pedagógusokat, szülőket, rokonokat, nagyszülőket, barátokat és kedves ismerősöket, akik eljöttek, hogy gyönyörködhessenek, és örömöket lejjék a gyerekek mai műsorában. És természetesen titeket, gyerekek, akik a mai napon biztos, hogy elkápráztattak bennünket szép műsorotokkal. Szeretném felkérni először Kolenko Gábor alpolgármester, hogy nyissa meg a rendezvényünket. Felsőzsolc a város önkormányzata nevébe nagy tisztelettel és szeretettel köszöntök minden kedves megjelentet. Külön köszöntelek benneteket, gyerekek, a mai rendezvény alkalmával. Engedjétek meg, hogy először is elnézést kérek azért a 2 perces késésért, de egy nagyon fontos tárgyalásom volt. Egy püspök bácsival találkoztunk, és 2 óráig eltartott a megbeszélés. Görögkatolikus püspök úr van itt Felsőzsolc a városban, és vele tárgyaltunk. Azért bátorkodtam ezt elmondani, mert 2-3 perces késésen fér bele, amikor a gyerekekről van szó. Külön köszöntöm a kistérségünk szervezésében megjelent csapatokat. Egy pillanat. Mind a 8 csapatot megpróbálom felsorolni. Hernád Németi, Hernád Kak, Gesztely, Bőcs, Arnót, Sajó Keresztúr és Felsőzsolca város településének résztvevőit, felkészítő tanárokat és titeket, gyerekek. Már hagyomány, hogy a Felsőzsolca város rendezésében a tavasz beköszöntését követően megrendezésre kerül a kistérségi fesztivál. Külön köszönetet kell mondanunk a Felsőzsolcai város óvodavezetésének, akik ezt minden évben a kistérségi feladatokat koordinálva a kistérség helyett megrendezik, és gyakorlatilag a néptáncművészetre és ezekre az eszközökre, amikre majd esetleg későbbiekben próbálunk pályázni, tovább kívánjuk fejleszteni, megpróbálunk közösen együtt tevékenykedni. A mai napon gyerek előadásokban néptáncművészet gyöngyszemeiből kaphatunk ízelítőt. Gyerekek, ne izguljatok! Felkészültetek, tudjátok, szépen, felszabadultan tevékenykedjetek és táncoljatok, mert a tánc az szép, a tánc az mosoly, a tánc az erő és egészség. Kívánok nektek jó szereplést és jó tevékenységet nagy tisztelettel. Köszönöm. Egy kis bimbó kibújt bátran, széjjel nézett a világban. Kékig várt a napsugár, és zsibongó sok madár. Rigók, varjak, verebek, hancúrozó gyerekek. Szellőszirmát cirógatta, szólt nyíki női nagyra. Zelzoltán rigófészek. Jókor kelve láttam én, láttam csuda szépet, hogyan épít a rigó ágak közé fészket. Alkonyatig meg sem áll, kutatja a tájat, füvet, mohát, sarat hord, vékony kórószálat. Száll a hétfő, száll a kedd, csattog napok szárnya, mire elröpül a hét, készen a kosárka. Mint egy fonott kis kosár,
olyan ez a fészek. Köszönöm, Rigó madár, köszönöm, hogy láthattam ezt a csuda szépet. Köszönjük szépen a két kisovodásnak ezt a kedves tavaszi verset, és most kérem a Cinege Citera zenekart, hogy járuljanak a színpadra, és mutassák meg, ők mindig elkápráztatnak bennünket csodálatos műsorukkal. Szabad madár voltam, szabad madár voltam. Ha reggel elmentem, ha reggel elmentem, este hazamentem, este hazamentem. Úgy nem kérte senki, úgy nem kérte senki, hova jártál lányim, hova jártál lányim. Ha reggel elmentem, ha reggel elmentem, este hazamentem, este hazamentem. Úgy nem kérte senki, úgy nem kérte senki, hova jártál lányim, hova jártál lányim. Csak anyám azt mondta, csak anyám azt mondta, feküdjél le lányom, feküdjél le lányom. Leánti ágyodba, leánti ágyodba, tedd le a fejedet, tedd le a fejedet. Leánti párnámon, leánti párnámon, dehogy elaludtam, dehogy elaludtam. Én édesanyámnál, én édesanyámnál, fogod madár voltam, fogod madár voltam. Madár voltam, fogod madár voltam, én édesanyámnál fogod madár voltam.
Sándor József Benedek, vártunk rátok eleget. Sok volt már a télből, hóból, hideg szélből. Hozzatok meleget, zöldelőrű gyeket. Madár dala szálljon, lepke táncot járjon. Süss fel nap, fényes nap, hozz meleget minden nap.
Thank you.
ajtó sarkos fakéli, a bukónak szeme nincs, szeme volna elmenne, itt nem szemre rengedne, szeme volna elmenne, itt nem szemre rengedne. Csárnában muzsikálnak, zöld erdőbe táncot járnak, kinek milyen a ruhája, úgy jöjjön a mulatságba. Kinek milyen a ruhája, úgy jöjjön a mulatságba. Thank you.
kaput, kapusné, Borsos kapitányné. Nem nyithatok, a múltkor is itt jártatok. Hidam lábát eltörtétek, meg nem csináltátok. Mások vagyunk, hát haragunk, tenyőfából mi faragjuk, igen aranyozzunk. Meg! Hogy el ne hervadjon, mindnyájunk kedvére szépen virágozzon. Ha én meglocsolom, tőled csak azt kírám, legyen hímes tojás, locsolás ebérem. Szépen megköszönöm, aztán tovább állok, kellemes és boldog húsvétot kívánok. Itt a húsvét eljött végre, a szép lányok örömére, mert a lányok szép virágok, illatos víz illik rájuk, kis húsvétkor nem locsolnak, hervadt virág lesz már holnap. Ne fuss hát el, szép virágom, locsolásért csúkjár három. Rút maga, rút járás, a tetves, a csizmája, kötöm, kötél.
házunk előtt rózsa nyílt a kertünkben. A rózsára 1000 méhecske szállott, tüzes pünkösdöt kívánott. Szabad-e pünkösdölni? Szabad! Mi van ma? Mi van ma? Piros pünkös napja. Holnap lesz a második napja. Jó legény, jól megfog, lovadnak kantárját, hogy lenne tiborja a pünkösdi rózsát. Kenyeret. Mit ittál? Hideg vizet. Hol állsz? Levélem. Nézz az égre? Nem nézek. Lépj a földre? Nem lépek. Nevettél, nem vagy királyné. Pán, pán, padi, pán, tüzes sopikán. Pán, pán, padi, pán, tüzes sopikán. Gyere elő, te szép lány! Mit ettél ma? Sós kenyeret. Mit ittál? Hideg vizet. Hol állsz? Levélem. Nézz az égre. Nem nézek. Lépj a földre. Nem lépek. Kiáltad a próbát, királyné vagy. Pán, pán, padi, pán, tüzes sopikán. Pán, pán, padi, pán, tüzes sopikán.
legerősebb legény? Én! Ki emeli magasabbra a királynét? Én! Csak sorba! Ekkora legyen a kentek kendere! Ekkora legyen a kentek kendere! Ez a legmagasabb, te vagy a király! Azért varták a csizmát, hogy táncoljunk benne! Harangyos is, fafoltos is, illik a tánc benne! Hey, guci, gala, guci, gigóba! Kiskejtelmet a tavasszal, józsaság főjédélyom és ezed a baj. Kisnét a kedvenként, elsajátném a denémint, de most mindajt. Kiskertemet a tavasszal, rózsaszeg fülirium és ezredával. Kis nyitak egyenként, el szeretném adni mind, de most mindjárt. Ha eladod, az árát te magad is nem sokalod. De se futás az ára, fussunk tehát utána, de most mindjárt.
Csicskom, csicskom, vadon esebb járnod. Vadon, vadon, de mi azt a vadon? Ad nekem azt, elkapom azt. Sita, sita, péntek, sejjen csütörtök, dob sejda.